Itt vagyok. Sziasztok! Én éppen most egy kvízbe vagyok, velünk van Bencece 10, és itt egy ismeretlen ember, egy emberjátékos, és ő is játszik. De most vele nem beszélünk Skype-on. Na Bence, indítsd is a Skype-ot, a kvízt. Jó, a kvízt elindítom, és első kérdés, inkább írom, jó? Jó, első írjad. kérdés. De igen, Tominak zsírkirályrangja van, nekem meg VIP, annak a Tibinek Úgy hívják, pedig hogy Bunny nincs 00. rangja. Szóval első kérdés. Ezt mindjárt fel is olvasom, ami ezt begépeli Bence. Na, begépeltem. Amúgy aranykard és 9 redstone és 17 kő lesz a nyeremény. Ez a csákány nem optos. Ja, és az volt a kérdés, hogy ezt egyedül építettem? Igen. Igaz, a piros, a hamis, vagyis az igaz a piros, a hamis a hamis a piros, a igaz a zöld, és a fehér pedig a leesés. Biztos leesés. Na, szóval. Igen, hát nem halálos. Következő kérdésünk. 5-es kérdés. A nyeremény. Aranykard, az igen. De ez nem már, ez megint átjön. Ez az, én nyerem a kvízt. Ez az, megnyertem. Megnyertem a kvízt. Oké, várjál. Megyek már. Gyere ki! Telebe. Megyek. De menjünk már, vagy nem tudom. Tibi, léci, behúzod a karokat? A pirosat meg a fehéret. Na gyerünk, Bence, add a nyerményt, amit megérdeml. Aztán nagy ládát is mellé, meg valami szállást. Jó. Tényleg a házamhoz... Szállást kapsz. A házamhoz vigyél már, ne. Menj oda, aztán rátépézek. Na. Akkor tépézek. Per TP... De még itt vagyok. Ja, bocs, akkor még ne fogadd el. De milyen leharcolt aranykardot adtál már? Hát jó van. Nem jó van. Nincs jó van. Amúgy hova menjek? Tudod, ahol építettem tegnap azt a kis házat. Jaj, Oda a Dávidhoz. Már oda nem tudok visszamenni. Hát ennyi is lett volna a videónk. Sziasztok!